Akkor mi is inkább kint maradunk az esőben, és áldunk, rázunk idegénk. A kis Tuli csak ingatta a fejét, de a fejét nem nyitotta ki. Sajnos a lekéknek tovább kellett cseppeni, hozzani az áldós, fagyos esős időben. Mit nem? A fehér pillangó így volt. Repüljünk el a fehér pillangóhoz. Ő majd biztosan beenged bennünket. És útnak indultam. Már nagyon-nagyon nehezen mozgott a szárnyú. Átálltak, átfattak. És mikor odaértek a libjomhoz, kérlelni kezdtük. Kis Lili, nyisd ki a fejhez, hadd húzódjunk be az eső előtt. De a libjom így válaszolt. A fehér pillangót elkedem. De a pirosat és a sárgát nem. A fehér pillangó így válaszol. Ha a testvérkéimet nem engeded be, akkor én is inkább kint maradok velük együtt. És áldog-páldog idekint az esőben. A Lilium csak ingatta a fejét, de nem engedte be a kis pillangót. A három pillangó elkeseredt és szomorban baktatott a szakadék esőben. Egy-egy lapulevél alá be-be bújtak. Meg kérlek megemeled egy kicsit. Bebebújtak, de az eső oda is lett, a tél oda is besomított. Énekelni kezdtek. Ismeri a susrának kezdtek. Én már ismeritek? Segített nekem énekelni? Süss fel nap, színes nap, tetek alatt a rudaid meghagynak. Süss fel nap, színes nap, tárogass meg felnyomat, nyisd ki a virágokat. Itt vagyok a teret, a napocska meghallgatja a pillanók szomorú életét, és sütött a napocska.
elszárította a kicsit, megszárította a pillangók tárját, és most is, ha azóta el nem fáradt, még most is reszkednek ide, erre a gyönyörű szép kislányra, reszkednek ide, a gyönyörűhez, megtalán a Flórába is reszkednek. Nekem nincsen pillangó. És Marcolo, te magad vagy egy gyönyörű szép piros pillangó. Köszönöm szépen. És boldogan éltek, táncoltak a mesélők. Mi van, aki nem áldozott? Mit gondoltok, mikor lement a nap, oda mentek?